Kedves nézők, elkészült ez az egyszerű kétcsöves Nixie hőmérő, amelyet Kis Béla programjával sikerült életre kelteni. Egy érdekes funkciót tartalmaz a hőmérséklet kijelzésen kívül, mivel nagyon sokat mutatja ugyanazt a számot, ezért belekerült egy olyan funkció, hogy időnként végigpörgeti az összes kijelezhető számot, és ezért így nem történik katódmérgeződés a csövekben. Ezt az érdekes funkciót egy percenként körülbelül, illetve másfél percenként csinálja, ezt mindjárt láthatjuk is. Egy picit várunk, és elkezdi majd csinálni az óra, illetve a hőmérő. Ez az egyszerű kétcsöves hőmérő azért is került elkészítésre, mert volt egy katódszakadt Nixie csövem, amelyet fel kellett valamire használni. Ez a felhasználás úgy történt, hogy a katód helyett a 9-es számot használtam, és csak az 1, 2, 3, 4 karakter kerül vele kijelzésre. Ez látható is közben. Tehát a baloldali cső csak az 1, 2, 3, 4-es karaktert jeleníti meg. És visszatért a hőfok kijelzés. Még egyszer köszönöm Kis Bélának a programot. Sziasztok!